14 család, akik menekült státusszal rendelkeznek és Ubecse község területén élnek, pénzügyi támogatást kapnak $1000 értékben. Mezőgazdasági gépezet és szerszámok beszerzésére, saját vállalkozásuk beindításához. Ők azok a regionális lakásgondozás felhasználói, akik házaikat e program keretében kapták meg. Az elkövetkező időszakban pedig az Amerikai Humanitárius Fejlesztési Szervezet Katolikus Segélyszolgálata a Catholic Relief Services által finanszírozott $13,000 gazdaságfelerősítő projektbe lesznek bevonva, melyet a belgrádi Solidarnost segélyszervezet valósít meg. Már 20 éve dolgozunk a gazdaságfelerősítő programmal a Szerbiában élő kiszolgáltatott helyzetű csoportok a menekültek felerősítésén. Az utóbbi néhány évben inkább azok a menekültek felé fordultunk, akik a regionális lakásgondozás felhasználói, azért, hogy befejezzük az ő történetüket. Mert ugye megoldódott a lakhatási kérdésük, és akkor mi segítünk abban, hogy gazdaságilag is felerősödjenek, hogy elkezdjenek dolgozni, illetve ha már dolgoznak valamit, akkor azt ki tudják szélesíteni. Ha szükségük van szerszámra vagy gépezetre, akkor azt megvehetik és dolgozhatnak vele. A civil szervezet képviselői Ubecse község elnökével társfinanszírozási megállapodást írtak alá, amely arra kötelezi a helyi önkormányzatot, hogy az finanszírozza egy háztartáshoz szükséges felszerelés és szerszámok beszerzését a rendelkezésre bocsátott pénzeszközök 10%-ában. Emellett bejelentették a segítséget azon családok részére is, akik még nem részesültek lakhatási támogatásban. Az elkövetkező időszakban azok a személyek, akik nem kaptak lakást, úgymond a vonal alatt voltak, mert bár minden feltételnek megfeleltek, nem volt elegendő pénzeszköz. Idén ők is kaphatnak házat, és ugyanilyen módon mi arra fogunk törekedni, hogy számukra is biztosítsunk pótjövedelmet, amivel megvásárolhatják a magántevékenységükhöz szükséges eszközöket. A felszerelés mellett azok a családok, akik be lesznek kapcsolva a gazdaságfelerősítő programba, rövid tanfolyamokon vesznek majd részt, ahol a vállalkozásról, valamint a kisebb családi vállalatok vezetéséről kapnak tájékoztatást, ami hasznukra válhat a jövőben más pályázatok esetében is. A Solidarnost segélyszervezet eddig több mint 2500 embert támogatott és tette lehetővé számukra, hogy munkájukkal jövedelmet valósítsanak meg, elhagyva ezáltal a szegénység zónáját. A sorrendben negyedik Mesternapok elnevezésű rendezvényt, amelyen egyúttal a Tripolszki Elektroszerviz fennállásának 25. évfordulóját és sikeres működését is megünnepelték, az elmúlt hétvégén tartották Ubecsén. A mesterek, automechanikusok és kereskedők összejövetelére mintegy 80 vállalkozó érkezett Ubecse község, Vajdaság, de Magyarország területéről is. Ugyanaz, ami idáig is volt, most nehezre találkozunk a kollégákkal, a mesterekkel, akikkel már 25 éve együtt dolgozunk. Csinálunk egy ilyen találkát, egy bulit, ahol felszabaduljunk egy kicsikét ital meg étel mellett, hogy az egész évi kínlódásokat, munkát félretegyük egy pillanatra. Tripolszki Richard, aki átvette a vezető szerepét a szervízben, kiemelte, hogy számukra elsődleges a vállalkozás minőségének fenntartása és fellendítése. Megpróbálnak a legújabb felszereléssel dolgozni és új technológiákat követni, annak érdekében, hogy sikeresen versenyezhessenek a szerbiai és a Szerbián kívüli vállalatokkal. A cégnek jó eredményei vannak, mert a munkát mindig időben elvégzik, és szolgáltatásaikért megfelelő garanciát is adnak. Ennek eredményeként az állandó és az új ügyfelek is bizalommal vannak irántuk. Sikert szereztünk, ugye több partnert magunkhoz társítani, abból a szempontból, mink a klímákkal foglalkozunk, főleg az autók vagy a járművek, terepjárművek, stb. A klímaszervizés javításával. Még mások dolgoznak mechanikát, elektrikát és más ugye dolgokat az autókon, mi nem szeretnénk abba foglalkozni, így maradtunk csak a klímáknál. Az elmúlt év relatív jól elmúlt, sikerült szintén több munkát, szóval évről évre bővítsük a munkaviszonyunkat, több és több munkánk van, szeretnénk ezt tartani a következő években is.
A mesterek találkozója szombaton egész nap tartott, a jó hangulatról a Szigma együttes gondoskodott, az ünnepség ínyentségeit pedig néhány mester készítette el, akik ezúttal a villáskulcs helyett fakanalat tartva a kezükben valódi remek művet alkottak.